Tessék, Kőszegi Robert Fly videó. Mavic Air 2? Már is indulok. Wow, szevasztok srácok! Igen, jól láttátok, ez egy DJI Mavic Air 2-es a kezemben, a DJI ARS Budapest jóvoltából. Köszönjük szépen még egyszer, és ma róla fogunk beszélni, erről a kis gyönyörű újdonságról. És ha úgy gondoltátok, hogy ez most egy ilyen kis unboxing videóval indul, akkor tévedtetek, mert én már rég kibontottam, csak így jelzésértékűen villogtatom a dobozt. Már a töltőn vannak az aksik, töltőn van a távirányító, és nekivágunk a repülésnek. Gyertek velem! Mit szóltok, srácok? Hát nem szenzációs. Én annyira fel vagyok villanyozódva, utoljára 14 éves koromban voltam, amikor apukám hazahozott egy Commodore 64-et. Az nem ma volt. Szóval, srácok, itt van ez a gyönyörű kis jószág, hát nehezen tudom szavakba önteni, amit érzek iránta. Csupa pozitív dolog. Fájdalom, de el kell ismernem, hogy óriási előrelépés a Mavic Air 1-eshez képest. Tudjátok, hogy nagy rajongója vagyok az én kedvenc kis gépem. Mindig itt van a közelben. Gyönyörű kis matricával. Ugye a nagy kérdés, hogy én, mint óriási Mavic Air fan, megválnék-e a Mavic Air 1-esemtől emiatt a kis drón miatt. A választ majd a videó végén megmondom, hogy igen. Mert gyerekek, ez minden együtt, all in one, minden, ami szemszájnak ingere, gyakorlatilag ezen már nem nagyon lehet fogást találni, tényleg. Súlyban, méretben valahol a Mavic Air 1-es és a Mavic 2 Pro között szerepel félúton valahol. Ugye ez egy ilyen 570 g-os kis jószág, a Mavic 2 Pro az pedig 907 g. Tehát pont ezt a súlyhatárt úgy szabták, ugye, hogy a Mavic 2 Pro az már fölötte lesz ennek az új európai szabványozásra, vagy szabványnak, mert 900 g lesz egy olyan határ, ami egy vízválasztó a kisgépek és a nagyobb gépek között. Úgyhogy minden bizonnyal ez a kis Mavic Air 2-es sokkal kedvezőbb besorolásba kerül, mint egy Mavic 2 Pro például akár. Na már most, design ügyileg. Ugye ezt a Mavic Air 1-es vonalat, azt úgy, ahogy van, kukáztuk, azt elfelejtettük, a designerét nyugdíjazták, és hát kaptunk gyakorlatilag egy Mavic 2 Pro hasonmást, egy kicsinyített hasonmást, mert hát ez akárhogy is
nézzük, ez nagyon hasonlít a Mavic 2 Pro-ra. Még a design változáshoz még annyit, hogy érdekes módon van itt ez a pici ledes történet, ami az akkumulátor tetején van, azt ugye átalakult a régi megoldásból. Erős napfényben ezek nem nagyon látszanak, ezek a kis pici pinduri ledek, szóval én jobban szeretem a régebbi dizájnt. Minden esetre, ha már az aksiról beszélünk, annyit érdemes megjegyezni, hogy mindamellett, hogy nagyobbak ugye ezek az aksik, kapacitásra, méretre is nyilván, mint a Mavic Air 1-esnél, fém csatlakozóval rendelkeznek, tehát itt is van érzékelő bent a gépben, tehát konkrétan itt elektronika van, ami érzékeli, hogy rendesen becsattant-e az akkumulátor. Tehát még egyel kevesebb hiba lehetőség, míg a régebbi gépeken műanyag volt ez a kis kallantyú. A kamera kinézetre a szokásos, megint csak ez a borzasztó kameravédő van rajta, amiért a designert azt büntetném csúnyán. Minden esetre ez a kis kamera ugye nem összetévesztendő az Osmo Pockettel, vagy az R-nek a kamerájával, nagyon hasonló, de azért ez egy picit nagyobb, és hát ugye tudásban azért más a kettő, mert ugye míg az Osmo Pocket és az R 100 megabit per szekundumos sebessége, bitsűrűséggel rögzített videót, közben visszaoperálom, sikerült. Addig az új Mavic Air 2-es, ő 120 megabit per szekundummal rögzít. Az azt jelenti, hogy ennyivel jobb minőség, tehát gyakorlatilag lehet arra számítani, hogy egy 20%-kal jobb minőségű lesz a felvétel, gyakorlatilag számadatok alapján körülbelül. És ez ugye ez egy nagyobb érzékelővel is jár. Nem túl nagy érzékelő, nem egyszoros érzékelő, csak félszoros érzékelő, de a Mavic Air 1-esnél nagyobb, tehát effektíve jobb minőségű fényképek és videófelvételek készülnek már csak emiatt is ezzel a kis géppel. Ráadásul ugye itt vannak ilyen 48 megapixeles számok is, számadatok, ami testvérek között is jó hangzik, akárhogy is számolgatjuk, hogy szoftveresen mennyit mókoltak ezen, ennyire van ez felhúzva. Nem rossz dolog azért a 48 megapixellel dolgozgatni, abban azért úgy vannak részletek, még ha azt mondom, hogy nem is annyira tűéles, és nem is annyira tökéletesen részletgazdag, de mondjuk az én szemem az nagyon kukacos, mert én képfeldolgozással foglalkozom 20 éve, tehát én mindent meglátok, én észreveszem, hogy melyik a tükörreflexes fényképezőgéppel készült, melyik valami mással, és valószínűleg az átlagfelhasználóknak, illetve a nem átlagfelhasználók nagy részének fel sem tűnik az, amit én észreveszek esetleg, tehát ez gyakorlatilag felejtsük is el, amit mondtam. Természetesen nem maradhat ki az összeállításból a két gép összehasonlítása sem. Ez, amit most látunk, ez egy R1-es felvétel, mindenféle belenyúlás szerkesztés nélkül. Ez az eredeti film, ami kijött a gépből, 4K 30 fps normál szín beállítással. És akkor nézzük az R2-nek a felvételét. Most pedig nézzük meg egymás mellett a két felvételt, side by side. Majd írjátok meg kommentben, hogy kinek melyik felvétel tetszett jobban, éreznie a különbséget a két oldal között. Én sejtem a választ, de azért tőletek is szeretném hallani, hát ha az én szemem csal. És egyből rá is térhetünk a fényképek összehasonlítására. Ugye az R1-nek a sima 12 megapixelesét fogom összehasonlítani az R2-nek a 48 megapixelesével, mert hát mind a kettőnek ez a maximális képessége, és hát arra is kíváncsi vagyok, ugye, hogy mennyire lehet bezoomolni a 48 megapixelben. Megnézzük. Még az aksikra visszatérve egy pillanatra, ugye említettem, hogy egy nagyobb teljesítményű aksi került bele, ezzel papíron ugye 34 percet lehet repkedni. Az igazság szerint ilyen átlagos felhasználás közben, tehát hogy egy pici sportmód, pici átsorgás, egy kis szél, egy kis ez meg az abból lesz egy ilyen
28-29 perc, ami egy nagyon szép eredmény, gyerekek. Tehát én, amikor repkedtem ezzel a géppel, akkor gyakorlatilag már furcsa volt, hogy még mindig fent vagyok, és még mindig nem reklamál, és még mindig hány óra van, és hol tartunk egyáltalán. Tehát nagyon-nagyon jó ez az akkumulátor, és nagyon sokáig bírja ténylegesen a levegőben. Tehát gyakorlatilag nincs olyan feladat, amit ne tudnál megoldani annyi idő alatt, amennyit időt kapsz ettől az akkumulátortól. Tehát ez is szenzációs nagy előrelépés. Azért a Mavic Air-nél a 10-valahány perces repüléseinkkel, hát az nem volt annyira kényelmes, akárhány aksia van az embernek, abból is lehozni, megint aksit cserélni, megint visszaküldeni oda. Nem az igazi. Az egyik nagy újdonság a Mavic Air 2 kapcsán ez az új távirányító. Ez egy teljesen új dizájn, egy teljesen más jellegű távirányító, mint amit eddig megszoktunk a Mavic-ektől, hogy ugye alulra becsípjük egy ilyen kis két kallantyú közé a telefonunkat. Ez egy, én úgy mondanám, hogy egy kicsit szofisztikáltabb megoldás, tehát elég jó ki van találva, tehát a designerek dolgoztak rajta szépen. Fogásra nagyon jó, egy kicsit ugye masszívabb darab, mint amit eddig megszoktunk, viszont ugyanakkor fogásra még jobb, stabilabb az egész, mint az eddigi távirányítók, és hát ugye nyilván az OcuSync 2 miatt ugye kell, hogy legyen egyrészt hűtése ennek az egésznek, tehát ebben ventilátor is van, másrészt pedig akkumulátor, egy nagyobb akkumulátor is van benne, hiszen ennek az egész rendszernek plusz energia szükséglete van, így muszáj volt megnövelni az egész történetet. Másrészt ebben be van építve az antenna, ez a nagy kedvencem, innen kivakarni, tehát konkrétan ez a történet, amit itt most kihúztam, ez maga az antenna és a telefontartó is egyben. Ez a fele, ez a része kell, hogy a gép felé nézzen, tehát minthogyha most ti lennétek a drón, arra felé tartom, itt van a lelke az egész történetnek, és ugye itt vannak ilyen kis kábelek, amit nem az én kézügyességemnek találtak ki. Most nem is azt akartam ki, de igen. Jó, tehát innen tudod így kiszedni a kábelt, és ezt tudod belecsattintani oldalról a telefonodba, és utána vissza lehet így dugdosni. Ez a megoldás, hogy is mondjam, biztosan megszokható ez a történet, ezért nem vagyok annyira oda, tehát innen mire én kivakarom ezt az egészet, letörik az ujjam, tehát ha én ezt sokat csinálom, akkor fájni fog. Júj! Jó, de gyakorlatilag azon kívül ez az egy pici gondom volt, hogy az én kis kacska kezeimnek ezt nehéz üzemeltetni. Jó, ezek a kis stickek ugyanúgy ide elrejthetőek a távirányító aljába, tehát teljesen laposra lehet csomagolni ezt a távirányítót. És hát ugye ennek a távirányítónak a segítségével ez a gép ugye Európában elvileg 6 kilométert tehet meg, illetve annyira képes, Amerikában pedig 10 kilométerre megy el. Azért ne küldjük el ilyen messzire. Ez annyit fog jelenteni, nyilván ez az OcuSync 2-es kapcsolat, hogy sokkal stabilabb, mint az R1. Ugye annak idején nagyon sok kritika illette az R1-et. Hallottam itt egy pár vloggertől, hogy pár 10 méteren szakad a jel, és hogy mennyire szörnyű volt az R1, azért azt kikérem magamnak. Jó, mondjuk az enyém FCC-ben van. Minden esetre én azzal elmentem 3 kilométert, és azért hallok, beszélgetek srácokkal, és a CE sem annyira rettenetes. Nyilván vannak hibás firmware-ek, ha felfrissíti az ember, akkor előfordul, hogy romlik a helyzet. Sajnos láttunk már ilyet. Minden esetre azért az R1 sem volt annyira tragédia, tehát együtt lehet élni vele simán. Én 2 éve gyűröm, és nagyon szeretem, de azért ez nagyon csábító, gyerekek. Ez az OcuSync 2-nek a stabilitása az nagyon csábító. Az egy Full HD-ban jön le a jel, a kép a telefonodra, a tabletedre, úgyhogy nyilván a tabletedre majd akkor jön le, hogyha egy ilyen adaptert beszerzel, amivel a tablettartót is be lehet fogatni. Ja, és még valami. Ugye az ember azt gondolná, hogy
Hát ez itt biztosan össze-vissza nyomogatja a gombjaimat, és legalábbis az én telefonomon ez annyira szépen, ügyesen van megoldva, hogy ilyen kis vájatok vannak itt a történetnél, és a telefon pont úgy fekszik rá, hogy egyik gombot sem nyomta meg soha egyáltalán. Ellentétben a Mavic Air 1-esemnél, amikor össze-vissza nyomogat néha gombokat, ez nem. Ugye annak idején a Mavic Air 1-nek az egyik nagy problémája, egyik nagy hibája az volt, hogy zajos. Idegesítő hangja van, egy olyan frekvencián szól, hogy zavaró és könnyebben észrevenni, és bosszantja az embereket. Ehhez képest a Mavic Air 2-es az egy sokkal csöndesebb, egy más frekvencián zümmög, és ezért sokkal diszkrétebb az egésznek a működtetése, ami ennél a hobbinál, ennél a szakmánál nagyon nem hátrány, mert sokakat bosszant, idegesít, vonzza a figyelmet. Egészen véletlenül erről is készítettem egy összehasonlító videót, hallgassuk meg az R1 és az R2 közötti különbséget a saját fülünkkel. Kifelejtettem, hogy ugye ez az a nagy durranás ebben a kamerában, pluszban még, hogy 4K-t tud 60 FPS-ben, 62 képkocka per másodpercben, ami nagyon nem piskóta ebben a kategóriában főleg ebben az árkategóriában, tehát azt még a Mavic 2 Pro sem tudja. Igen, még ahol spóroltak, jut eszembe a Mavic Air 2-nél, ugye nincs rajta annyi érzékelő, mint a Mavic 2 Pro-nál. Gyakorlatilag ugyanannyi érzékelő van rajta, mint a Mavic Air 1-esnél, előre, hátra és lefelé, oldalra, illetve felfelé nincsen rajta érzékelő, nehogy túlságosan megszorongassák a Mavic 2 Pro-t, ugye. Viszont ezt a kis reflektort megkapta ő is a pocakjára, amiből ugye a Mavic Pro 2-nek, vagy Mavic 2 Pro-nak azt hiszem, hogy 2 darab ledje van, ha minden igaz, tehát az nagyon tud világítani. Ennek pedig egy van a pocakján, és ez egyrészt akkor nagyon jól jön, hogyha tök sötétben szeretnél leföl szállni, precízen, másrészt pedig egyáltalán sötétben, ez egy nagyon klassz dolog, mert ez menet közben is kibe kapcsolat, de ez nem csak automatikusan kapcsolódik, hanem te is tudod üzemeltetni ezt a ledet. És hát ez, amikor éppen az éjszakában azt se tudod, hogy mi merre, hol van a géped, mert ugye ezek a kis ledek itt körbe azért azok sem jelentenek teljes biztonságot, akkor ez a lefelé világító erős led, ez egy nagyon klassz támpont az éjszakában. Arról nem is beszél, hogy akár lefelé is tudsz kamerázni, és meg van világítva a témád. A Mavic Air 2-ben egy továbbfejlesztett Active Track is van, vagyis egy továbbfejlesztett követésrendszer, ami okosabban tudja modellezni, hogy ki merre mozog, és ráadásul utána vissza is áll, tehát még ha elveszíti is az illetőt, utána visszakapcsolódik rá adott esetben. Ezt mindjárt szemléltetni is tudom, ugyanis kipróbáltam a Mavic Air 2-est kergetőzés közben, és a Mavic Air 1-est, és látni fogjátok a különbséget, hogy mikor melyik hogyan veszíti el, és illetve hogyan kapja el újra a célpontot. Nézzük meg együtt. Következő képsorokból egyrészt ízelítőt kaphatunk sudár, ám de mégis férfias testalkatomból, arról már nem is beszélve, hogy az Active Track az R2-n mennyire eszméletlen jól működik. Nagyon nehéz volt lerázni a gépet. Nagyon igyekeztem, azért végül sikerült, de utána ugye várakozott szépen ott egy helyben, és utána visszamentem, és újból felismert, mint a gazdáját, és folytattuk a kergetőzést, úgyhogy nagyon elégedett voltam vele. Nyilván ritkán fordul elő az ember, hogy az ember szándékosan szeretné lerázni a drónt, úgyhogy azt hiszem, hogy ez egy elég megbízható kis szerkezet.
várakozik, és utána szépen megtalál, felismer, és hello, és örül, újra képbe kerülök. Ezzel szemben az R1 nem volt annyira tragikus, az R1 teljesítménye nyilván. Itt egy picit rosszabb fényviszonyok voltak egyébként, sikerült leráznom természetesen. Ő ilyenkor mély depresszióba esett, és gyakorlatilag a föld közelébe került, és utána soha többet nem akart felismerni. Engem akármit is igyekeztem, sőt, csinált ijesztő mozdulatokat is. Mondjuk ez lehetséges, hogy itt az akadályelkerülés miatt volt, hogy nehogy összeütközünk, azért tolatott hátra egy 10 méter teljes gázzal. Minden esetre utána próbáltam megismerkedni vele újra, hello, én vagyok itt, és az Istennek nem ismert fel. Úgyhogy ennyit az R1-nek a trekkingjéről. Ugye a leírásban láthattátok, aki olvasgatta, vagy aki utána nézett, hogy egy apas 3.0-ás rendszer is van hozzá benne, ami nem azt jelenti, hogy ezt apukáknak fejlesztették ki ezt a drónt kifejezetten a 3.0-ás verzióban, hanem egy továbbfejlesztett akadály elkerülő rendszer. Ami annyit tesz, hogy 3D-ben feltérképezi a környéket, és szépen mondjuk egy ilyen Active Track üzemmódban, tehát követés üzemmódban ő úgy fog követni, hogy kikerül mindent, és szépen ő kitalálja, hogy hogyan menjen utánad, anélkül, hogy összetörje magát. Ő még kapott olyan üzemmódokat, hogy HDR videófelvétel, HDR fotókészítés, és én próbálgattam is egyébként ezeket. Én most vagy rossz időpontban, rossz napszakban, fényviszonyok között próbálgattam a HDR videót. Nyilván én vagyok a béna, de minden esetre nekem olyan eredmény született, hogy a napfelkelténél azokat a részeket, amik egyébként kiégtek volna, azokat egyszerűen besárgította, tehát túl sokat nem tudott segíteni az egész történeten, illetve elképzelhető, hogy ezt valaki segítségnek nevezi. HDR fotó, az ott már azért voltak eredmények, de az is inkább szerintem arra van kitalálva, hogyha ilyen nagyon kontrasztos nappali, napsütéses képek vannak, tehát kontrasztos fény-árnyék játék van, és ott tudja lágyítani ezt a kontrasztot a fény és az árnyék, fényes és az árnyékos részek között. Ami még eszembe jutott így a finishben, ez az ADS-B rendszer, ami ez az AirSense, ilyen repülőgép érzékelő rendszer, ami ebben a modellben, ami nálam van, éppen nincsen benne, és nem tudom, hogy Európában egyáltalán kerül-e ilyen modell majd. Minden esetre elvileg kettőféle modell van, az egyik tartalmazza ezt az érzékelőt, a másik nem. És az, amelyik tartalmazza ezt az érzékelőt, azt hiszem talán Amerikában ez egy kötelező szabvány lesz most már az új gépekre, ha minden igaz, az egy nagyságrendekkel drágább gép lesz. Úgyhogy mondom, ez kérdés, hogy egyáltalán jön Európába vagy nem, de minden esetre jó tudni, hogy van kétféle változat ebből a kis gépből. Gyerekek, nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, lájkoljátok, osztátok, hogyha tetszett, és hát én pedig nagyon fájó szívvel fogom visszaadni ezt a kis gépet, mert nagyon, nagyon a szívemhez nőtt. Azért azt elmondanám, hogy koronavírus meg minden, és már agyon puszígattam a gépet, úgyhogy lehet, hogy jobb, ha itt marad, nem? Itt a videó alatti kis linkre kattintva pedig eljuttok a DJI ARS Budapest boltjába, ahol megrendelhetitek, megvásárolhatjátok ezt a kis gépet, a DJI Mavic Air 2-t. Gyertek máskor is, szevasztok!